Ollári Devladé, Kakas vagyok a Bohemian Betyázból, és megmutatom, hogy milyen a La Boom kastélyházi buli egy baromfi szemével. Már viszketett a tenyerem, alig vártam, hogy végre belerakasszák a kaszalagot a szőrőbe, majd beüssek a pusztazámori kastély varázspompás épületébe. Jaj, de szép! Üdvözöltöm a barátokat, Festiszán, Mátucisán, Levószán, Dodonak a melkaszőr olyan szép, mint a Bazsié vagy a Dancia, legnehezebb dolgot pakoltam, kicsit eldobtam egy másikat, szevasz puszni. Nagy izgalom érkezett, körbenéztem, mert elfelejtettem, merre vagyok, gyorsan el is rejtettem néhány aranytojást, de kedves fesztiválozóknak tettem ide is, oda is, aztán haigáltam frizbét, Sanyinak legendás férkőzés volt, tollas lett a párbaj, forgott az ütő, Szervai, Cselaut, majd a kis tópartján Zsárival és a kacsákkal belehallgattuk a napfonatba, mielőtt lehűtöttem magam. Pecet megkínáltam egy kis pizzával, mert úgy gondoltam, hogy szereti, megnéztem a diszkogömbben magamat, és rájöttem, hogy hú, Máté babának el kéne egy kis power nap, haza is megyek, hogy egy kicsit szívjak egy kis pihenést, akkor... Jó, így találtam rá egy titkos szobakoncertre. Na, ígyunk inkább egy fröccsöt húzóra, ér a tízecske, és mászunk fára, hogy nézzük a Mary Poppins hangversenyét. Felmentünk mi is a színpadra, Levó babával megőrítettük az emberek. Átmulattak itt fiúk, lányok. Meghajoltuk, ők is meghajoltak óriási pacsiból. Kezdődött az éjszaka, volt itt pókjárás, cigánykerék, szaltótuplőröző mozgáskultúra, itt azt az eget bemutatkozott egy szép táncos, egy üres fakírit, aki arra járt, bodorgott, kapott keserűt, hogy édesebb legyen neki az est. Felbukkadt a fáradtság és a mámoros romantika. Valahogy megint eltévedtem, de sikerült beletalálni az ágyamba, szevasztok, az én vagyok. Reggelre pedig már tisztában is tettük magunk a sezlonja, Zadi pedig nagyon szépen harmonikázott a kertben. Friss arcokat üdvözöltük, találkoztunk a legifjabb fesztiválozókkal, egy kutya, két kutya, jaj, szevasz kamba, szevasz soma. Aztán kártyáztunk egy nagyot, fufek olvasatémet, kirámoltam a backstage hűtőt, és valahogy megint este lett, és a hotbéli moodbase patterns barátaim hagyták, hogy belekarmolják a setbe. Aztán csillagokat hánytól mulató emberek arcába, és ettől valahogy mindenki nagyon vidám lett. Táncoltunk jó sokat Harryvel is, másokkal is, de őszintén én már nem is akarok emlékezni. Aztán valahogy megint reggel lett, és akkor fejeltem bele arccal az ágyba.